az egésznek az, hogy meleg motorral természetesen. Ugye nem tudok szenvedni. Azt képzeld el, hogy 3 sávos út, vagy 2 sávos úton meg kell fordulni. Hogy fordulok meg, hogyha hosszú a motorom, meg szar az út, meg sok az összetevő? Elkezdem az ívet húzni, ránézek a patkára, neki megyek a patkának, átadolom a vasat, aztán a harmadikból elhúzom. Sokkal egyszerűbb, ha ilyen esetben a vállat mögött egy pontot kiszúrsz. Valamit kiszúrsz, és csak azt nézed. Ütközön a kormány, jár a motor, emelt a fordulat, és lábfékkel visszafogva. Semmi más nem teszek, elkezdem azt a pontot nézem természetesen, elkezdem engedni a kuplungot, és egy pillanatnál pont be fog ülni. Amikor beül a vasom, engedem a féket, a motor elindul, azt az egy pontot nézem, helyből visszafogom. Ennyi. Viszont nem szabad kinézni, mert ha elindítom, és ha már egyszer elindítom, nincs az, hogy kuplungot visszahúzom, mert akkor dől a vas. Nincs az, hogy gázt húzok rá, mert akkor az első-hátsó tengely között elkezd mozogni a tömegközéppont. Lent kell tartanom és alattam kell tartani. Azért kell a gázt meghúzni, megtartani és a sebességet a fékkel szabályozni. Mi történik akkor, amikor hátsó kerék, tömegközéppont, első kerék? Amikor elkezdődik a hajtás és megy a motoron, mi fog történni? A tömeget tolja maga elő. Mi fog történni? A tömegközépponton föl fog, mert az első, a hátsó kerék tolni fogja az egészet, tehát fölfelé megy a tömegközépont. Fönt lesz. Abban a pillanatban, hogyha ezt hátsó fékkel bestabilizálom, megfeszítem a hajtást, és lent fogom tartani. Lent fogom tartani a tömegközépponton. Ha lent a tömegközépponton, sokkal nagyobb. Gondolj bele, hogy egy rúdon, a rúd tetejére ráteszel egy másfél méteres rúdra ráteszel egy súlyt, bármilyen súlyt. Ha ezt mozgatod, az ki fog lenni. Ha a súly lekerül a kezedre, tehát itt van a kezemen, akkor bármit csinálhatsz, nem fogja elvinni. Mert a tömegközéppontom lent van. Ez a hátsó fék? Hátsó fék. Helyből megfordulás. Semmit nem is föl kell melegíteni, mert ha bebökven, akkor el is utódon lesz. Volt rá példa. Semmi más nem teszel. Ütközön a kormány. Belül a vasan. Engedem a féket, és megfordul. Mondom még egyszer. Ha már elindult, akkor nem jön vissza. Mert akkor így van. Ha már elkezdem a fordulót, akkor nem azt nézem, hogy ott a patka előttem, hogy elindítom, és kinézek a patkára, hogy elfér az első kerék. Olyan szépen föl fog menni, nagy öröm nézni. Tehát nem szabad kinni. Ahova nézünk, oda megyünk. Ha ide nézem, akkor itt a körzőt leszúrod, körötte fogsz elfordulni. Ez a kapaszkodó, az jó, de azt hogy állapítom meg, amikor ott állok, egy sávot, két sávot, honnan tudom azt, tehát van valami szemlélték, vagy valami? Állok az út szélén, itt az út széle. Itt egy sáv, ott a szembejövő másik sáv. A durván 6 méter. Hát, ha ezt a technikát alkalmazod, biztos, hogy megfordulsz bármilyen motorral. Nem tudom, hangsúlyozom, bármilyen motorral, 6 méteren belül. De semmi más, ez az útszéle, tehát úgy vedd azt, hogy ez az útszéle, és itt vannak a forgalmi sávok, én vissza akarok fordulni a másik irányba. A lényeg, kinyitod azt a pontot, gáz fölemelve, ahogy engeded, be fog ülni. Nem fog megy utána a fék. Semmi más nem, hogy kinyítek, engeded. És helyben meg tudsz volna fele fordulni. De csak azt a pontot kell figyelned, ha kinézel,